El szeretnék mondani, hogy most már lassan pár órája egy híres magyar rockzenekar nótájának első sora zsobbang a fejembe, és azt mondja, hogy megszokott helyen miért hagyjam el. Igen emberek, én vagyok az a 2 forintos lúzer, akinek az autója tetejére ráesett a pecsa teteje. De nem baj! Sírva vigad a magyar! Induljon a rock and roll, mert valaki azt mondta, hogy a rock örök és elpusztíthatatlan. Hölgyeim és uraim, Figyelfej! Személyesen köszönjük szépen! Következő, amit még